Sziasztok! Mint ahogy már talán hallottátok, a Magyar Golf Szövetség az idei szezontól kezdődően bevezeti az online szkorkártya hitelesítést. Mit jelent ez egészen pontosan? Túlságosan nagy változás nem. Ugye eddig is azt kellett csinálni egy golfjátékosnak, hogy a szkorkártyáján írnia kellett, minimum írnia kellett a saját szkorját, illetve az általa jegyzett játékos szkorját, és eddig is azt kellett csinálni egy golfjátékosnak, hogy miután beérkezett a klubházba, ugye alá kellett írni a 2 aláírással a saját szkorját, illetve az általa írt játékosnak a szkorját. Ebben semmifajta változás nincsen. Annyi változás van, hogy nem egy papíralapú szkorkártyán kell mindezt megtenni, hanem egy elektronikus szkorkártyán kell mindezt megtenni, tehát minden játékosnak továbbra is írnia kell a saját szkorkártyáját, úgymond, és minden játékosnak alá kell a végén írnia ezt az általa jegyzett 2 darab szkort. Annyi könnyítést ad a Magyar Golfszövetség, hogy azon játékosok, akik nem akarnak a pályán, a játék közben a telefonjukon babrálni, azok számára lehetőség az adott, hogy miután visszaértek a klubházba, utána a klubházban leülve tehetik azt meg, hogy kitöltik az elektronikus szkorkártyát, illetve aláírják az elektronikus szkorkártyát. Tehát a lényeg, hogy hivatalos, papíralapú szkorkártyát ezeken a versenyeken már nem fogtok kapni, és gyakorlatilag, ha ti menet közben, a játék közben nem a telefonba akartok rögzíteni szkort, akkor ezt megtehetitek egy színes marketing szkorkártyán, amit elhoztok a klub recepciójáról, vagy megtehetitek egy A4-es papíron, vagy bármi egyéb módon, de a lényeg, hogy akkor is a klubházba visszaérve ki kell töltenetek a szkorkártyátokat, és ment az elektronikus szkorkártyátokat, és alá kell azt írni. Ennyi bevezető után nyilván ezt meg fogom mutatni ebben a videóban pontosan, hogy miről beszéltünk. A bevezetés után ugye lássuk, hogy mi ez az egész. Ugye miután beléptünk a Golfájgóba, ugye látható, hogy be vagyok lépve, talán újdonság itt feltűnik a éles szemű játékosoknak, ugye egy ilyen szkorkártya gomb került elhelyezésre, ez meg fog jelenni minden olyan versenynél, amiben adott játékos be van nevezve értelemszerűen, és az a verseny, ez olyan verseny, ahol egyébként be van kapcsolva a szövetségi vagy a klub munkatársak által az online hitelesítés. Mielőtt megnyomnám a szkorkártya gombot, azért megmutatom, hogy magában a verseny adatlapján is ugye jól láthatóan kiemelve, boldolva látszik, hogy ez egy olyan verseny lesz, ahol online szkorkártya hitelesítés fog történni, tehát erre korábban is mindenkinek fel lesz hívva a figyelme, de a verseny napján, ha az adott verseny egyébként ti részt vesztek, és van ott online hitelesítés, akkor a legegyszerűbb dolog, ha rányomtok erre a szkorkártya gombra. Ugye már is bedobottunk ide a saját szkorkártyánkhoz. Mit látunk itt? Ugye azt látjuk, én vagyok ugye gyakorlatilag belépve, és láthatóan én vagyok a jegyzője itt Turkovics Ilona játékosnak. Az is látható, az 1-esen fogunk kezdeni, nyilván ha 10-esen kezdenénk, akkor a 10-eshez ugrana automatikusan az írás. Ha ez egy ad abszurdum, egy shotgun verseny lenne, és a 8-asról indulnánk, akkor a 8-asról indulna a jegyzés. Az is látható, hogy az 1-esen ugye ez a pin pozíció F4L3, ez azt jelenti, hogy a fronttól, tehát a green elejétől 4 méterre van az ászló, és a green bal oldalától 3 méterre van az ászló, ez nyilván a jobb játékosokat segítheti. Mi az, amit még itt tudni kell? Le tudok az aljáról jönni a szkorkártyámnak. Hogyha engem zavar az, hogy menet közben ugye egy számolok folyamatosan a Golfájgó, hogy nettóban, bruttóban mennyi az összesített szkórom, akkor ezt el tudom rejteni, és akkor gyakorlatilag semmilyen összesített szkort nem fog nekem mutatni a Golfájgó, csak 18 darab ugye beíró oszlopot. Hogyha valaki nem csak ennek a 2 játékosnak, tehát a 2 kötelezően írandó játékosnak szeretné a szkorját rögzíteni, hanem az összes eredményt szeretné rögzíteni, akkor rányom ugye erre a gombra ott lent, és akkor látható, hogy már is az egész flightot tudom írni akarom, tehát akkor már tudom írni a Turkovics Ilonán és a saját szkóromon kívül a Vati András és a Bernhard Tibor szkórjait is. Azt kell mondjam, hogy
hogy tulajdonképpen erősen adja magát minden. Ugye itt korábban 3 darab nagyítható albetűnk volt, most visszajelzések alapján még egy 4. albetűt is kiraktunk, tehát azoknak segít, akiknek ugye esetleg a szemük kevésbé éles már, gyakorlatilag itt fel tudják nagyítani a megfelelő méretre, amit látni szeretnének. Itt alul továbbra is középen át lehet ugye kattintani a Live Score gombra, és akkor gyakorlatilag itt mindent látunk, hogy pontosan hol tart a verseny. Ha akarunk, itt fönt rá tudunk menni csak a nőkre, vagy csak a senior férfiakra, bla bla bla, és ott látunk pontosan mindent, nyilván saját szkorkártyánkra bármikor vissza tudunk itt is menni. Ha útközben ugye bírót kell hívnunk, akkor a bíró hívó gombot megnyomva ugye hívhatjuk a Jakobi Andrást, aki be van állítva ezen a demo versenyen bírónak, vagy akár hívhatjuk a adott pályának a recepcióját is, és akkor gyakorlatilag ott segítenek nekünk, ha valamilyen gondunk, bajunk támad. Azt hiszem, hogy így hirtelen ennyit arról, hogy mit láthatunk itt, és akkor kezdjük el magát a rögzítést. Ugye lejátszottuk az egyes szak. Először azt fogom megmutatni, hogy mi a helyzet akkor, hogyha valaki a pályán írja végig a szkórokat. A végén meg fogom azt is mutatni, hogy mit tudunk akkor csinálni, hogyha a klubházban akarjuk rögzíteni a végén a szkórokat. Tehát az egyes greenen befejeztük, ugye sétálunk a 2-es elütő felé, vagy a 2-es elütőn állunk, egyszerűen beírjuk, hogy Turkovics Ilona ütött egy párt, Huszti György ütött egy bogit, ugye a 2-esen látható, hogy ugye itt F8 center, a pin pozíció, tehát az elejétől 8 méterre vagyunk, és jobbra-balra pont középen van az ászló, ugye ezt jelenti a center elnevezése, itt nem tudom, Turkovics Ilona ütött egy bogit, meg én is ütöttem egy bogit. A 3-as szakaszon teszem azt, ő ütött egy párt, és akkor én be akarnám írni ide magamnak, hogy ütöttem itt egy párt, ugye mi fog történni, hopp, kiírta, hogy az eredmény, a pár eredmény ugye nem rögzíthető, az 5-ös, mert hogy Bernhard Tibor, aki az én jegyzőm, Bernhard Tibor által megadott eredmény az 6. De nyilván ilyenkor a jegyzőmmel hát értekeznem kell, hogy én 5-re emlékszem, ő 6-ra emlékszik, nyilván valamelyikünknek van igaza, ugye 2 eset lehetséges, az egyik, hogy neki van igaza, a másik, hogy nekem. Ha nekem van igazam, akkor egyszerűen kitörli azt a 6-ost, amit ő beírt, és akkor gyakorlatilag mind a ketten beírjuk az 5-öst. Ha kiderül, hogy én emlékeztem rosszul, és valóban bogit játszottam, akkor ugye beírom a pár helyett a bogit, és már is megyünk tovább. Nyilván itt teljesen mindegy ebben a relációban, hogy ki írta be először, hogy akár én, akár a Bernhard Tibi, mint a jegyzőm. Nyilvánvalóan, aki másodszorra mást akar rögzíteni, tehát a másik rögzítéshez képest egy eltérő szkort, akkor mindenképpen szólni fog a rendszer. Ugye ugyanígy megyünk tovább, mit mondjuk mind a ketten ütöttünk egy bogit, és akkor eljutottunk ugye az 5-ös szakaszra, ahol szintén ugye ki van írva a pin pozíció F10 L7, de ugye sokkal érdekesebb, ez egy olyan hely, ahol ugye egy nearest to the pin van, és egy olyan versenyen vagyunk, ahol egyébként a nearesteket vagy a longesteket is online módon kell rögzíteni. Nagyon fontos dolog, ugye mindig kiírja egyébként, hogy éppen az első 3-ban ki van benne, tehát hogy a Bacsa Laci vezet jelenleg 87 cm-rel. Nyilvánvaló az én flightomban senki nem ütötte fel a greenre, vagy nem ütötte ennél közelebb, akkor megyünk tovább. Ha azonban valaki jobbat ütött ennél, akkor rányomunk az eredmény rögzítésére. Nagyon fontos, hogy ezt hamarabb kell megnyomni, mint ahogy beírjuk a szkort, hiszen ha itt majd beírom a szkort, akkor ez úgy, ahogy van, bezáródik, és megyünk tovább a 6-os szakaszra. Tehát az eredmény rögzítést megnyomjuk. Ugye úgy döntöttem korábban, hogy csak 2 embernek fogom írni a szkorját, így igazából én most csak itt Turkovics Ilona vagy a saját nearestemet tudom beírni. Ha úgy döntöttem volna, hogy az egész flight-ét írom, akkor nyilván megjelenne itt a Vati András és a Bernhard Tibor lehetősége is, de tegyük fel, mondjuk Turkovics Ilona, nem tudom, legyen mondjuk 48 cm-re ütötte a labdát a pintől, berögzítem, látható abban a pillanatban kijavította is, hogy a Bacsa László már csak a második helyen van, és Turkovics Ilona vezeti a 5-ös szakasz nearest to the pinjét 48 cm-re, de a lényeg ide is beírom, hogy mind a ketten ütöttünk egy bogit, és akkor megyünk tovább, már is a 6-oson vagyunk, és így tovább, és így tovább. Gyakorlatilag minden szkort szépen be kell írnunk,
Mindjárt megmutatom, hogyha a végére érünk és mindenki be van írva, akkor mi fog történni. Időközben tehát akkor ide értünk az utolsó szakaszhoz, ugye végig rögzítettük a szkórokat, beírunk az utolsó szakaszra mondjuk egy-egy párt, és ahogy ez megtörténik, abban a pillanatban látszik, hogy felszkrollozza a szkorkártya tetejére magát a rendszer, és megmutatja, hogy akkor itt ugye 2 aláírás vár még rám. Egyrészt alá kell írnom a játékos, az én általam írt játékos szkorkártyáját, egyrészt a saját szkóromat alá kell írnom. Ha megnyomom a gombot, kijön a figyelmeztető ablak, hogy amennyiben mind a ketten aláírjuk, tehát Turkovics Ilona is, meg jó magam is, akkor ez már olyan, mintha leadnám tulajdonképpen a recepciós pultnál az eredménykártyámat. Onnantól kezdve nem fogom tudni már módosítani, ennek ellenére ugye aláírom. Ugye az biztos, hogy ugye már is megjelent egy lakat, tehát ez a szkorkártya le van már zárva, ez nem módosítható. Eltérés ugye nem lehet, tehát ugye ez az aláírom című gomb, ez csak akkor jelenik meg, hogyha egyébként az én általam írt szkor, illetve az én jegyzőm által írt szkor megegyezik. Bármely más esetben ugye piros hibaüzenet lenne, és nem jelenne meg az aláírom gomb. Én a sajátomat is aláírom, megint figyelmeztet a rendszer ugye arra, amire kell. Aláírom, és látható, ugye itt nem jelent még meg a lakat, mert ki is írja a rendszer, hogy az én jegyzőmre, Bernhard Tibor aláírására vár a rendszer. Ilyenkor még akár vissza is lehet vonni, hogyha mégis bármennyire is mondjuk 4-et írtunk a 2-es szakaszon, elképzelhető, hogy közben rájövünk, hogy mégsem 4 volt a megfelelő eredmény, és akkor mind a ketten még ezt ugye tudjuk módosítani. De ugye a lényeg, hogy abban a pillanatban, amikor a saját jegyzőm is aláírta a saját telefonján a szkorkártyáját, és ráfrissítek erre a gombra, akkor gyakorlatilag már ugye mindkét helyen lakat jelenik meg. Nyilvánvalóan ez a 2 lakat jelenti azt a régi hagyományos papírszkorkártya esetében, hogy leadtam ugye mind a 2 szkorkártyát, mind a Turkovics Ilona szkorkártyáját leadtam 2 aláírással, mind a Huszti György saját szkorkártyámat leadtam 2 aláírással. Időközben egyébként alul ugye írja is a rendszer, hogy 8 perccel korábban értünk be, mint amit a Pace of Play adatok alapján kellett, tehát ez egy jó flight volt, ez nyilván segít a flightnak is, hogy mennyire vagyunk lemaradva adott esetben, vagy sem, illetve hát a bírók is látják valamennyi flightnak, hogy a haladását a pályán. Tulajdonképpen ennyi volt az elektronikus szkorkártya vezetése, és akkor most még meg fogom mutatni azt is, hogy aki nem a pályán írta az eredményt, annak esetleg egy milyen kis kedvezménnyel tudunk szolgálni, aki a klubházban írja be az eredményét. Tehát akkor most nézzük meg, hogy mi történne akkor, hogyha én most nem írtam volna a pályán, a golfpályán az eredményeket szakaszonként. Akkor ugye beérkezvén a klubházba, belépve a saját szkorkártyámba, ugye ez a látvány fogad, egy teljesen üres szkorkártya, olyan, hogy nekem mindenképpen ki kell töltenem, és mindenképpen alá kell írnom. Gyakorlatilag ugye 2 fajta dolgot tudok csinálni, az egyik, úgy az előbb mutattuk, ugye a saját papíromat elővéve elkezdem írni, hogy Turkovics Ilona Huszti György, Turkovics Huszti György, Turkovics Huszti György, így úgy amúgy, vagy pedig itt van egy könnyebbségi lehetőség, ha most ide le fogunk görgetni, akkor látunk, megjelent itt egy új dolog, ez a szakaszeredmények rögzítése, ugye itt vagyunk most, hogy az eredmény rögzítése után ugrás a következő játékosra, de úgy is dönthetek, hogy a játékos eredmények rögzítésére fogok átkattintani, és akkor egy-egy játékosnak a teljes oszlopát végig tudom írni, mindjárt megmutatom, de a magyarázat, hogy ezt miért nem láttuk ugye itt az előbb, amikor mutattam az alját a szkorkártyának, azért nem, mert ez az opció, ez kifejezetten azoknak készült, akik nem akarják a pályán írni kint a szkort, ezért ez az opció, ez csak egy 18 szakaszos verseny esetében csak 3 órával a flightnak a
start ideje után jelenik meg. 9 szakasz esetében egyébként másfél órával később jelenik meg, 18 szakasznál 3 órával később megjelenik, és akkor ugye átkattintok erre, hogy gyakorlatilag a játékos fogom végigírni, és akkor a dolog úgy néz ki, hogy belekattintok, és akkor elkezdem írni ugye Turkovics Ilona szkorját, és látjátok, itt az történik, hogy miután beírtam, nem az enyém jön föl, hanem Turkovics Ilona a második szakasza jön föl, utána Turkovics Ilona a harmadik szakasza jön föl, és így tovább, és így tovább. Így gyakorlatilag az általam a pályán egy A4-es papírra vagy bármi egyébre jegyzetelt dolog alapján gyakorlatilag sokkal egyszerűbben, mintha figyelgetnem kéne, és a saját szkóromra is, így szépen végig tudom írni. Ugyanaz történik, ha véletlenül mást akarok beírni, mondjuk ide be akarok írni egy bogit, akkor gyakorlatilag rögtön szól a dolog, hogy nem tudom a bogit beírni, a hatost beírni, mert Turkovics Ilona itt, tehát a játékos itt 5-öt írt be, akkor ugyanúgy meg kell vele beszélnem, hogy a 9-es szakaszon akkor 5-öt vagy 6-ot ütött. Nyilván így nehezebb visszaemlékezni már néhány óra elteltével, tehát mondjuk ezért is célszerűbb a pályán írni mindenkinek a szkorkártyáját, ahogy egyébként ennek lennie kell, vagy ahogy ez lenni szokott. De a lényeg, hogyha emellett a rögzítés mellett döntök, akkor tulajdonképpen így végig tudom írogatni egy-egy játékosnak ugye itt is rossz felvétel került be, így végig tudom írogatni egy-egy játékosnak a teljes szkorját. És akkor gyakorlatilag, ha ez megvan, akkor ugyanúgy a saját szkóromat is végig tudom írogatni. Ha ez is megtörténik, most nem mutatom meg, de az is megtörténne, akkor nyilván megjelenne fönt ugyanúgy a két aláírás mező. Onnantól kezdve már ugyanaz a helyzet, mintha a pályán írtam volna az eredményt. Úgyhogy hát hirtelen, nem mondom, hogy röviden, de hirtelen ennyit a online szkor hitelesítéséről. Még egyszer szeretném elmondani, hogy csak akkor tudtok úgymond hazamenni egy versenyről, pont mint eddig, hogyha 2 darab aláírást ti a saját szkorkártyátokon, ami ez esetben a telefonotokon van, és nem pedig a papíron, tehát a 2 darab szkorkártyát ti aláírtok. Vannak speciális esetek, nagyon nem mennék bele, nyilván előfordulhat, hogy egy játékos nem szól és nem megy el a versenyre, vagy egy játékos megsérül a 6-os szakaszon, vagy egy játékos a 9-esen, nem tudom, hazamegy, mert úgy dönt. Ezek eredménykódot kívánnak ezek az esetek. Ha ilyen eset fordul elő az elektronikus szkorkártyák életében, akkor nyilván, amikor végeztem, tudtátok aláírni, az a 2 érintett, tehát a játékos és jegyzője című dolog nem tudja aláírni a szkorkártyát, oda kell menni a klub munkatárshoz a végén, ott neki ki kell találnia, hogy milyen eredménykódot ír be a játékoshoz, aki megsérült, vagy megsértődött, vagy el sem jött, vagy elfújta a szél, vagy bármi történt vele, és akkor ő a megfelelő kódot beírja, és gyakorlatilag onnantól kezdve lehet a aláírásokat megtenni. Nagyon szépen köszönjük a figyelmet, reméljük, hogy működni fog a dolog. Nyilván az első versenyen, az első versenykörben talán nem lesz annyira egyszerű, a másodikban már egyszerűbb lesz, a harmadikban pedig magától értetődő. Mindenkinek jó játékot kívánunk!